Jó, mehetsz? Hadd mutassam meg Bence személyes örömét, akinek egyszer Honza Blaha azt mondta, hogy a ló megállításának 100 fokozata van. Mango! Gyere, Mango! Mango! A 100. fokozat szerinte a méneshez visszavágtázó ló megállítása. Jó, gyönyörű, jól van. Szuper. Megindult volna vissza a többihez, hiszen mondtam neki, hogy mehetsz, és visszahívtam magamhoz. Na most nézzük meg még egyszer. Figyeljetek. Mango! Mango! Gyere! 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 Ez az! Vágta! Vágta! Majdnem. Jó, hát te nagyon ügyes vagy, gyönyörű. Skin upon